Fia, gyere be! Magabiztosabb lettem tőle, sokkal jobban érzem magam, a közérzetem jobb, a színpadon máshogy érzem magam, a tévében is, szóval a legjobb döntés volt egyébként a Tudóár. Amikre felkészítettél, az mind megtörtént, szóval igazából nem kellett volna, hogy megjegyek, de nyilván ugye ember vagyok, hogy emberek vagyunk, és az első hullás megtörtént, akkor azért így rosszul éreztem magam, de hát ezek ilyen pillanatnyi állapotok is nagyon gyorsan lecsengnek, szóval nem az, hogy így hetekig, hónapokig bedagadt fejjel vagy megkopaszom, hanem hát ez egy folyamat, ami szépen és gyorsan, görülékenyen lement. Hála Istennek nagyon nagy fájdalmam nem voltak, inkább viszketés volt, viszont mondom, ezek is hirtelen is voltak. Hát a párom azt tudjátok, hogy milyen, ti, a közönség az nem, hát ő neki mindegy, hogy nézek ki, de hiába edzek és lefogytam 20 kilót, hiába csináltattam meg a fogam, mégis a haj hozza meg neki azt az esztétikai összképet és azt a pluszt, amit nem is hitt volna, hogy ennyit dob majd rajtam az, hogy tényleg rendes magam lett. Borbélyom volt az első, akinek szembe tűnt a változás. Hát ő boldog, hogy végre előveheti a diplomáját és csinálhat normális hajat is, nem csak az, hogy behatároltak a dolgok és akkor valamit összetákol. De mondom, a közönség is, a családom is, sőt, nagyon sok barátom, akit aztán már hála Isten tudtam felétek is irányítani. Szóval szembetűnő a változás mindenkinek. Én meg ettől csak boldog vagyok és mind magabiztosabb. Hosszú nap lesz, de remélem most alszom egyet. Akkor jó éjszakát! Én is nyúztam, halasztottam, pedig nem szabad, mert rengeteget ad ez az egész, és butaság ezzel várni, mert nem egy olyan nagy beavatkozás, viszont aztán a változás viszont hatalmas. Ilyenkor durva, amikor visszalátod magad, mert amúgy jó tudtad, hogy nincs hajad, de most, hogyha belenézek a tükörbe, meg hogy nézem ezt a képet is, eleve öreg vagyok rajta. Öreg. Úgy nézek ki, hogy jó, hogy be is vagyok puffatva szépen, de hát szerintem egy 10 évvel öregebbnek tűnök ezen a felvételen.